Nagyon fontos, hogy ne kövesd el ezt a 3 kommunikációs hibát. Első hiba. A válasz sebessége. Valakinek sok idő megválaszolni egy kérdést, valaki pedig belevág a szavaidba. Ha lassan válaszolsz, figyelj oda a másik kérdésére, és ne gondolkodj el más dolgokon, mert előbb vagy utóbb elveszted a fonalat. Ha pedig túl gyorsan adsz választ, próbálj meg azon változtatni, hogy végighallgatod a mondani valóját, illetve koncentrálsz teljes mértékben arra, amit mond. Hidd el, te is el tudod majd mondani azt, amit akarsz, légy türelmes, nem sietünk sehova. Második hiba. Szavak ismétlése. Ne ismételd el ugyanazt a szót többször, inkább mondd el egyszer határozottan és érthetően. Nem fognak jobban felfigyelni rád, hogyha csak ismételgeted a szavakat, hanem ezzel csak leértékeled magadat. Ha pedig így se vesznek figyelembe, akkor ne foglalkozz velük, az már az ő gondjuk. Harmadik hiba. A töltelékhangok. A töltelékhangok, mint például az ezek mind azt sugallják, hogy nem vagy biztos abban, amit mondani akarsz, és ezért kevésbé fognak figyelni rád az emberek. Ha legközelebb rajta kapod magadat azon, hogy töltelékhangokat használsz, akkor próbálj meg választékosabban beszélni, és ilyenkor se siessd el a mondani valódat, mert akkor kevésbé leszel hiteles. Ja, és írjátok meg kommentbe, hogy mit szeretnétek látni következőnek, és kövessetek be.